A padlófűtés az egyik legősibb fűtési módszer, már az ókorban alkalmazták, igazán elterjedté azonban csak a 20. században vált. Az infrafűtőfólia leggyakrabban padlófűtésként kerül beépítésre. Ennek több oka is van. Új építésnél a szerelőbeton alá történik a telepítése, így a fölötte levő beton hőtárolóként tud működni, ezáltal lényegesen gazdaságosabb lesz a fűtés. Felújításkor gyakori a meleg burkolat alkalmazása, a harmadik generációs fűtőfólia ez alá minden köztes réteg nélkül gyorsan telepíthető. A fűtőfilmet a fűtendő alapterülethez képest 50-70%-os fedéssel telepítjük, ez függ az épület energiavesztességétől, például egy nagyon jól szigetelt ház, például A+-os vagy passzív ház esetében 50-60%-os fedés van, egy rosszabb hőszigetelésű ingatlan esetében pedig 60-70%-os fedés szükséges. Ez gyakorlatban azt jelenti, hogy ha az ön háza 100 négyzetméter alapterületű, akkor 50 és 70 négyzetméter közötti területre kell fűtőfóliákat telepíteni a ház energiaveszteségétől függően. Padlófűtés esetében már csak az intelligens harmadik generációs fűtőfóliát javasoljuk. Korábbi típusoknál 4-5 centi légrést kellett tartani a padló és a bútorok között. Ellenkező esetben az energia nem tudott távozni, felforrósodott, és a parketta vagy bútor élettartalmát drasztikusan lecsökkentette. Ha pedig kihagyjuk a bútorok alatt a fűtőfilmet, megeshet, hogy későbbi felújításnál vagy átrendezésnél fontos részek alatt egyszerűen nem lesz fűtés. A videó alatt válassza ki, hogy mi érdekli, és kattintson tovább most, hogy kollégáinktól ingyenes ajánlatot kapjon.